A húsvéti ünnepnapokra készülve ellátogattunk a Komlóhoz közeli Zengővárkonyba, és az útbaigazító táblákat követve felkerestük a 2000. virágvasárnapján megnyílt, az országban elsőként csak díszített tojásokat bemutató állandó kiállítást, a Méves Tojás Múzeumot. A tárlókban látható több ezer tojáscsodából csak néhányat tudunk bemutatni. Elsőként egy régi, szép karcolt árvácskás mintát, majd az írott és batikolt tojások sorozatát, köztük a hozzánk közeli, magyar egregyen készült élénk kék és piros alapszínű, vastag vonallal írott viasz levonatosak sorát. Láthatunk a tojás díszítéshez kapcsolódó tárgyemlékeket, régi idők neves tojásíróinak, köztük az engővárkonyi Bognár Jánosné fotóit is. Megcsodálhatjuk az áttört, faragott struc tojásokat a himnusz kezdődallamának kottájával, Kölcsey Ferenc arcképével, majd néhány viasz rátétes tojás után részlet következik a múzeum megnyitása, 20. évfordulójára készült, karcolt Krisztus keresztútja a stációs sorozatból. Végül tojáshímekkel játszhattunk az érintő képernyőn. Kedves nézőinknek kellemes húsvéti ünneplést kívánva a múzeum logójával köszönünk el.